életem első ilyen, hogy is mondjam, megmozdulása volt egyébként, soha nem felejtem el. Az első óvoda, ahol jártam, ott volt egy kis csávó, akiről valójában már akkor tudtam, hogy egy kis geci, így ahogy mondom, csak nem tudom, hogy honnan tudtam, hogy ez mit jelent. És tényleg egy kis geci volt. Hogy a kurva anyját. Annyira durván. És az ominózus édesanyja egyébként. Igen. Volt a Szabó néni. Ó, hát akkor úgy... Tehát ez volt az Atya Úristen. Igen. És emlékszem, hogy egy régi Ford rendőrautóm volt Matchboxba. Az a kedvencem. És ez csak nem volt meg, ez a rendőrautó, de ez egy napon belül nem volt meg, és utána megláttam ezt a kis gecit, hogy játszik vele. És sosem fogom elfelejteni, még élek. Ez trauma. És én szóltam az óvónéninek, ugye, hogy elvette az a kis geci a rendőrautómat. Az nem létezik, ugye? Hát a szülők azok nem tudják, hogy melyik játék kié. Ilyenek. És akkor jött a szembesítés saját fiával. Én már láttam, érted? Tehát ott voltam, mint kisgyerek, én már kértem tőle 20-szor előtte, nem adta vissza meg, amit el tudsz képzelni, érted? És már megvolt bennem a feszület, érted? Amikor így fogod, és egy ilyen rettentő nagy és erősen kovácsolt rugót így összefeszítesz, ami csak arra vár, csak szétugorjon. Igen. Tehát minden részem így be volt feszülve, lendületre álltam, hogy ott minden lesz. Már annak idején, tudod, láttuk a véres játékot óvodában, meg minden szartam, ebbe balhéztak. Érted? És így tényleg olyan volt, mint annak idején, amikor nézitek a filmeket, olyan, mint egy óráig mondaná az egy mondatot. Hogy megkérdezi, ki az a rendőrautó? És mondta, hogy az övé. Én már, érted, mikor mondta, hogy az enyém, az enynél már repültem. Érted? Az én nem hangzott el, érted? Ott már nagyon komoly volt, érted? Szerintem mire hozzáértem, már bejött anyám. De már minden volt, undorító volt, de soha nem kaptam vissza azt a rendőrautót. Ne bassza meg. És soha nem tudnám, még a nevére sem emlékszem ennek a gyereknek, de ha ne adj Isten eljut hozzád valahogy, ma is megkapnád. A magadért, bazd meg. Pisti, nem felejt. Mert ha egyszer találkozunk, és rájövök, hogy te voltál az, akkor adok neked 10 másodpercet, hogy kiszard a rendőrautomat a földre, a kuci a seggedből, és ha nem tudod, Jesus Christ. De ez úgy benne maradt. Hát elhiszem amúgy. És én sem bírtam az én igazságtalanságot. Sose. Az igazságtalanság része fájt annyira, meg amúgy geci volt az a rendőrautó. El se hiszem mennyire. Állati. Hát elhiszem, hogy jó lehetett. Ez gyakorlatilag csak szép. És soha nem kaptad vissza ennyire? Az soha az életben. És hazavitte a kis köcsög? Gondolom. Ne bassza meg. Igen, úgy oda lett a rendőrautó. Hát ez nagyon gáz. Igen. Ez most csak így feljött. Nagyon gáz. Srácok, Nagyon gáz. amiket fel kellett épkedni.